Hogy lehet rázódni? Szeretettel köszöntünk mindenkit, mi a veszprémi JK Garioka Kudojo vagyunk, Shotokan Karate bemutatót fognak látni. Oi! Balkéz Tatesutó Kamete, Jodan Chobutsuki. 1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。Judan構えて。Judan Tsuki構えて。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。上げ受け構えて。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。下段払い止めて。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。外腕受け構えて。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。内腕を構えて。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。下段払い構えて。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。閉塞だ、ちもの手下段払い構えて。閉塞だ、ざっとさまに。前蹴り中段、jobb lábbal kezdünk. 1、2、3、4、5、6、7、8、9、10. Jelen. Néhány alaptechnikát mutattunk most be. Igazából ezek az első ütések, rugások, amit megtanulunk az edzésen, és később ezeket kombináljuk, illetve lépésben, mozgásban alkalmazzuk. Álljunk párokba. Oi! Tori, jobb lábban hátra zen, közeledjél maradj, kamajde. Itt 5 lépés lesz, 5 támadás, a védőknek pedig 5 védés, és az utolsó támadás után egy ellentámadást fognak végrehajtani. 5 különböző támadás lesz, és ennek megfelelően 5 különböző védés. Hajime! Itt ezeknél a küzdőgyakorlatoknál még kötött a forma is, tehát meg tudja a védő, hogy
mivel támad az ellenfél, tehát ezek ilyen gyakorló küzdelmi szituációk, tudja, hogy mivel támad az ellenfél, és tudja azt is, hogy mivel kell majd ezt védenie. Itt mindössze annyira kell figyelnie, hogy nem tudja, hogy mikor jön a támadás, tehát az időzítéssel. Vagyis bemondjuk először, hogy mivel támadunk, és akkor utána mehet a Hajime. Jó, forduljunk vissza. Az edzések során pedig 3 részből áll egy karate edzés. Igazából vannak alapgyakorlatok, ez a kihon, vannak a küzdelmi gyakorlatok, illetve van egy formagyakorlat, amiből nálunk van 26. Vannak alap formagyakorlatok, ezekből egyet-kettőt mutatunk most, illetve majd bemutatunk olyat is, ami már ilyen magasabb szintű, tehát a mester katák, úgy nevezzük, hogy katák. Ezek a formagyakorlatok, úgyhogy most az első ilyen gyakorlat következik. A Ákos és az András fogják bemutatni. Gyertek előre! Jaj! Possibilidades, jaj! Showmanéré. Ők még nem régen kezdték nálunk az edzéseket. Van, akinek még ez az első bemutatója. Kata Heian Shodan. Heian Shodan. Jaj! Hajime. Naure. Igen, ez. Jó, visszaállhatunk. Most ismét egy küzdőgyakorlatot fogok bemutatni. Ez egy picit már magasabb szinten, mint az előző. Itt ugyanúgy, mint kötött a technika, gyakorlatilag tudjuk, itt is tudja az ellenfél, hogy milyen támadás jön, és mivel kell védenie. Itt az időzítésben kell már egy picit odafigyelni. Bemondja a támadást a támadó, a védő visszamondja, hogy megértette, és utána bármelyik pillanatban jöhet a támadás. Itt csak egy lépés van, egy lépéssel támadok, a védő egyet lép hátra, védekezik, és egy azonnali ellentámadást fog végrehajtani. Krisztián Máté, jöttek előre. Hogy? Otavenni. Hogy? Krisztián kezd a támadást. Kihoni Ponk, mint Hajime. Máté is megcsinálja. Hajime.
visszaállhatunk. A következő gyakorlat ismét egy formagyakorlat lesz. A formagyakorlatnál ilyen képzeletbeli ellenfelek ellen gyakorlunk tulajdonképpen, amikor egyedül csináljuk. Ezeknek viszont van értelmezése is, tehát mindig tudja a karatéka, hogy éppen milyen támadás ellen védekezik, és az hogyan teszi harcképtelenné a támadót. A formagyakorlatokban fönnmaradtak azok a technikák, amit egyébként sokszor sem edzésen, illetve edzésen csak a formagyakorlatokon keresztül, de versenyen nem alkalmazunk. Tehát van néhány olyan szemkinyomás, vagy ilyen hasonló technikák, amiket ugye versenyen nem használunk, tiltott technikák. Úgyhogy a formagyakorlatokban ezek fönnmaradtak. A helyen onnan. Jaj, somani lép. Helyen onnan. Helyen onnan. Jaj. Jimmy. Visszaálltunk. Illetve akik a helyen volán csinálják, azok még ennek előre. Hogy? Helyen volán? Helyen volán. Jó. Szóval helyen volán, ezek a helyen katák, úgy nevezzük, ezek ilyen alapformagyakorlatok, ez 5 alap katánk van. A helyen volán ez az 5. Úgyhogy ezeket már tudják a srácok. És most ezt fogják bemutatni. Jimmy! A következő újra egy küzdelmi gyakorlat lesz. Mindig haladunk az egyre nehezebb küzdőgyakorlatok felé. A vége természetesen az egy ilyen szabad küzdelem, amit végső soron a karate célja is az, hogy alkalmazni tudjuk ezt éles helyzetben. Hogyha önvédelemre kerül sor, a karate önvédelem és versenysport és harcművészet, igazából törekszünk arra, hogy ezeket a technikákat, amiket megtanulunk az edzések során, ezt éles helyzetben alkalmazni is tudjuk. És ez nem egy rövid folyamat, ez mindig egy hosszabb út, amíg odáig elérünk, hogy ezeket reflexzerűen tudjuk alkalmazni, ezért lépésről lépésre haladunk a szabad küzdelem felé. Az egyik ilyen szabadabb küzdő gyakorlatunk, ez már a Jiu Pon Kumite, amit most be fognak mutatni Csanád és Máté. Itt egy picit már nagyobb távolságban állnak egymástól. Itt, amikor kilépnek, hogy ezt gyakoroljuk, akkor mindig itt még ugyanúgy bemondják a támadást, a védő fogja tudni, hogy mivel fogja ezt védeni. Itt már nem kötött az, hogy mivel védekezzek, mivel támadjak, mint az előző küzdelmi gyakorlatoknál. Itt
tetszőleges védés és tetszőleges ellentámadás van, mindössze annyi van meghatározó, hogy egy védés és egy ellentámadás, illetve a támadónak egy támadási lehetősége van. De azt általában, mint a valódi harcban, hogy egy lehetőségünk van, hogyha azt nem tudjuk kihasználni, akkor könnyen bajba kerülhetünk. Úgyhogy mi a Shotokan Karate Jake és Shotokan Karate arra törekszik, hogy ez is az elvünk, hogy ikken hisatsu, ez egy régi mondat, hogy öld meg egyetlen ütéssel, ez volt régen a vezér mondat, ez máig fennmaradt a versenyeken, és 1 pontig megy a küzdelem, aki először eléri, az nyer. No, akkor a Máté kezdi a támadást. A Jiu-Pon Kumite, Hajime. Jó, még egy formagyakorlatot be fogok mutatni, ez már egy ilyen magasabb szintű formagyakorlat, egy mesterkatának hívják, a Jion. Gyertek előre! Szülecs, hogy someredebb. Jion! Jó, jó. Hajime. Aztán fogunk még mutatni egy ilyen szabad küzdelemhez hasonló bemutatónk lesz még, ez az utolsó. Itt egy több ellenfeles támadásnak lesz kitéve a védekező, és egy kicsit ilyen életszerűbb, hogy tehát itt már nem egy kötött küzdelemről van szó, hanem egy ilyen kicsit szabadabb harcról.